Na csáó mindenkit, Lőrinc Gabi, üdvözöllek a videómban. Hát a bitcoinnal az utóbbi egy hónapban kb. Nem történt semmi, beállt $30,000 stabil coinnak, plusz-minusz $1000. Továbbra is a célárak a következőek, nagyobb eséllyel várható, hogy lefelé megyünk, 19-20 ezer dollár, ha felfelé, akkor le 38-39. Ha szereted a grafikonos videókat, elemzéseket, indikátorokat, akkor Anupot fordítom, és próbálom összefoglalni a lényeget. Ha érdekel a téma, tarts fel! I am being bombarded with the same question again and again. Hey Anup, what's your take on the market at this current stage? Are you bullish or are you bearish even after the price of Bitcoin has showed this retracement up to 63-64%? What's your take on this? Come on guys, if you have been following me for a while. Mindenki állandóan Anupot kérdezgeti, hogy most bikás trend vagy medvés trend. Ez a mínusz 60%-a jelenleg a bitcoinnál a csúcshoz képest, és akkor most végig fogja mutogatni a grafikonokat különböző idősíkokon, és elmagyarázva mindent, hogy ő hogy látja. While you must have the answer, because I have been very clear in a bigger frame. I've showed you with so many different perspectives. The price of Bitcoin is clearly showing a sign of weakness, and also looking at the macro economy, it's not looking that good. So that's A bitcoin sajnos gyengeséget mutat, és összességében nézve a makrogazdaságot, a többi is lefelé megy, és gyakorlatilag egymást húzzák lefelé. why we knew in a bigger frame the price of Bitcoin is clearly showing a weakness, and this downward rally or the new market phase is only going to start when we form a proper accumulation phase or end this capitulation phase. Why? Because if we look at this example, Tehát ahhoz, hogy véget érjen ez a fázis, hogy lefelé megyünk, és jöjjön egy új trend, ahhoz meg kell történni egy olyan cserefázisnak, ami alacsonyabb áron kell lennie. Tehát a mostani nem lehet. Meg fogja mutatni, hogy miért nem, mert eddig a múltban mindig ez egy alacsonyabb ársíkon történt meg. which we have already talked plenty of time in a video, this is in a monthly time frame, and in a monthly time frame, if we monitor this price movement, each and every impulsive and corrective movement what we saw here in a bigger time frame, more of a dead cat bounce or even ABC reversal pattern. If we look at each and every ABC reversal pattern what we have seen so far in price action Bitcoin. Ez most az egy hónapos csárt a bitcoinnak, és ha végignézzük a különböző ciklusokból, ugye 2014, 2018, akkor itt volt egy miniciklus 2020 és utána 2022-ben, gyakorlatilag a havi síkon ugyanazt mutogatja mindig a grafikon. Csúcsunk volt, leestünk, döglött macska emelkedés, aztán puf le. Ugyanez kétszer, háromszor, négyszer, és akkor ezekből az idősíkokból, illetve ezekből a múltbeli eseményekből próbálja rekonstruálni a mostanit, kihozni belőle a hasonlóságokat, és ezt ráhúzza a mostani grafikonra. As soon as we broke below the support line, this horizontal line, the price of Bitcoin has always showed this retracement, and this retracement target was from the top till the support line. Amikor elvesztette a bitcoin ezt a vízszintes támaszt, mindegyik esetben, akkor innentől lefelé mindig az alja annyi volt, amennyi a csúcstól idáig a támaszig jött le. Mindig ennyit ment utána lefelé. Egyszer, kétszer, háromszor. And every time from the top till the support line, if you look at the length, right, the price of Bitcoin came exactly at the price target, and only after that started this new market phase. And in our case, if you look at, tehát amíg le nem esett erre a szintre, ami ugye a csúcstól lefelé, addig nem jött emelkedés, addig csak valahogy mindig oda arra a szintre ment. this top till the bottom line, you can see the target could be around 19 to 20,000 price. És ez, amit várható, ki is mondta az árat, 19 és 20 ezer dolláros bitcoin. Area. So that's why here in a bigger frame, in a monthly time frame, this ABC or dead cat bounce type of scenario is also clearly pointing us in the upcoming days the price of Bitcoin could be slowly heading towards this 19 to 20,000 price. Tehát az elkövetkezendő időben az árfolyam szépen lassan valószínű csorogni fog 19-20 ezer dolláros bitcoin árig.
before showing any sort of a movement here to the upper direction. It might be very bearish target to come back and retest the previous temporary high around this 19 to 20,000, but it makes a lot of sense. Let me show you here. És akkor valószínű vissza fogjuk tesztelni, de jókor állítottam meg, vissza fogjuk tesztelni ezt a 20 000-es árat, ami az előző ciklusunknak volt a csúcsa. Valószínű visszateszteljük. And now, before I switch you to the chart, I just want to make you aware, we have up to 5. Now, let's switch the chart. So now let me show you why the price of Bitcoin might not be ready for this new impulsive movement yet. Because we have seen, guys, whenever the price of Bitcoin has showed this actual mark of phase here in this manner, right, an actual mark of phase first, we have ended this accumulation or capitulation phase. What I mean by that, if you look at this. Tehát amikor véget ért ez a kapitulációs, ez a csere ciklus, akkor utána mindig hatalmas emelkedések jöttek, és ezt fogja most kirészletezni a havi charton. RSI line, if you look at this William percentage error or even this Bitcoin PL multiple before. 3 indikátor az RSI, ugye ezt már majdnem mindenki ismeri, ez a pillanatnyi helyzetből, hogy milyen erős a coin. A Williams indikátor, ez szintén hasonló, mint az RSI, ez pedig egy tök új indikátor, ez a PL multiple, hasonló lehet, mint a másik kettő. We started with this capitulation phase. What did the RSI flash? The RSI line started jumping below 50 level, and at the same time William percentage error below -80, and also the Bitcoin PL multiple around this lower band area. And tehát amikor egyszerre az RSI indikátor bemegy 50 alá, a Williams bemegy -80 alá, és ez a harmadik indikátor is itt ezt az alacsony szinteket üti, akkor kezdődik ez az összeomlási szakasz. That was the sign that we are now starting this capitulation phase. This capitulation phase ended after 274 days. You can see after that the RSI line started jumping over 50 level, William percentage error above -80, and also this Bitcoin PL multiple showing clear movement here to the upside. That indicated us that now this capitulation phase has ended and we could be starting this new marker phase. Amikor ezek az indikátorok visszaálltak arra a szintre a ciklus előtt, illetve a bezuhanás előttire, akkor indult meg újra az emelkedés. És ennek az időtartama 2014-ben 274 nap volt. Same scenario unfolded here as well, and right now if you look in our case, we have just started this capitulation phase. RSI line had just started appearing below 50, William percentage error below -80, and this Bitcoin PL multiple is also clearly showing that we are far away from this lower band area. Mondjuk ez kihagyta, itt 182 nap volt 2019-ben, és a mostani még csak most kezdődött el. Tehát most az indikátorok nem régen, 2-3 hete, amikor volt ez a nagy bezuhanásunk, egy hónapja, akkor ezek az indikátorok még csak most kezdték el ezt az összeomlási fázist. És hogyha megnézzük az idősíkot, illetve az időtávokat, 274 nap, 3-4 év, utána már csak 182 nap, fél év, valószínű, hogy a mostani meg még kevesebb lesz, hogyha ez így folytatódik. De meglátjuk. Yeah. So that's why, guys, that's why for an actual movement here to the upside, first we want this capitulation phase to end. We don't know how long the capitulation phase is going to be, right? That is the reason why we are expecting some sort of a movement maybe here in this manner, right? Movement here in this manner, price retesting the lower area around 19-20,000 and then ending this capitulation phase. Most itt lemásolta a 2014-est, hogy akkor mi történt, hogy valószínű újra teszteljük ezt a beesési szakaszt így végig, és akkor utána megyünk felfelé. Hát, hogy így lesz, vagy nem, az majd kiderül. And slowly starting this new marker phase. So that's why here in a monthly time frame we want this RSI line to jump above 50 level, William percentage error above -80, and this Bitcoin PL indicator also clearly show a movement here in this manner. So until then, guys, until then, I'm actually expecting the price of Bitcoin to show further weakness. And not just only this, guys. Tehát ő még továbbra is a Bitcoinnak a gyengeségét várja, és lefelé várja az árfolyamot. So according to this Wyckoff's market cycle, only after forming an actual accumulation phase, right? After an actual accumulation phase,
only after that we are going to start with this new markup phase, because Ez pedig a Weichel elosztási felrajzolt, ez a piaci ciklusokat úgymond vizuáló grafikon, és ha megnézzük a bitcoinnak a csártyát, akkor szinte ugyanazt rajzolja, mint ez a Weichel. És most jelenleg ebben a fázisban van a piac, és talán lehet egy fékkitörés, ami itt vagyunk, de utána lefelé várható az árfolyam, és akkor megjön újra ez az elosztási szakasz, ez az összeomlási újraelosztási szakasz, és utána várható emelkedés. this cycle is not going to end until we have a proper accumulation phase, and that És addig a trendfordulás, emelkedés nem következhet be, míg ez a legalsó szakasz, még a piac meg nem kereskedte ezt a legalsó szakaszt, és ki nem cserélődtek a bitcoinok az emberek kezében. That's why, guys, this accumulation phase is also a sign that the price of Bitcoin could show further weakness. And if that is going to happen, then you can see, guys, Mind a kettő azt támasztja alá. Ez a Weichel felhalmozási szakasz itt, pedig meg az előző gyengeség is ugyanazt támasztja alá, hogy gyenge és lefelé várható az árfolyam. this Wyckoff's market cycle is going to play perfectly. And at the same time, you can see we might be ending the capitulation phase here in a monthly time frame, and also the target from this ABC reversal or the dead cat bounce type of scenario is going to play out perfectly. So that's why, guys, you can see in a bigger frame the price of Bitcoin could show further weakness in the upcoming days, weeks, and even month. Please keep Tehát a további napokban, hetekben és a hónapokban a bitcoin gyengesége rajzolódik ki, és valószínű, hogy ezt fogjuk látni a jövőben. this in mind. But if we look at this here in a daily time frame, even in this daily time frame, this is still looked as a bearish scenario, guys. This Ez most a napi idősíkra váltott, ez már régebben volt erről szó, hogy szerinte a bitcoin egy medvezászlót rajzolt, idén, illetve tavaly novembertől, mikor elkezdtünk lefelé menni, a mostani időig, és a medvezászló amennyit beesett az emelkedő csatorna aljáig, az emelkedő csatorna tetejétől ugyanannyit várható leesni ide. És ez ilyenkor mágnesként vonzza ide az árfolyamot. Közben lehetnek persze kitörések, mint ami itt volt december végén, január elején, hogy kiszakadt az árfolyam, mert ilyenkor a 0,5-ös fibó ide vonzza az árat. Ugyanúgy, mikor itt kiszakadtunk, ide vonzza az árat 32.500 környékére. De utána mégis ennek a medvezászlónak az alja ide vonzza a 18-19-20 ezer dollárhoz a bitcoint. Közben lehet még emelkedés, mert hogyha itt megtapad ezen a 0,5-ös fibón, ami 32.500-700-on az árfolyam, akkor onnan még lehet egy emelkedés, de valószínűleg ez fékkitörésbe végződik, és az árfolyam lejön ide a 20 környékére. is a bear flag, and we have been talking about this since, I don't know, maybe a week or even more. So that's why any sort of impulsive movement here in the medium short term, I still think that is going to be looked as a fake out or a bull trap. And after that, right, even if we are going to see any sort of movement here in this manner, we could be seeing this downward rally, because we know until the price of Bitcoin is not going to find a proper support above this 32,700 price area, any sort of impulsive movement, we are going to look at it as a fake out or a bull trap. Please keep this in mind. And not just only that, Az előbb összefoglaltam, gyakorlatilag ugyanazt mondtad. also through this Williams alligator indicator, you can see the price of Bitcoin again got a Ez most egy új indikátor, ez a Williams Alligator indikátor, és itt is a különböző mozgó átlagokon fogja megmutatni, hogy megint el lett utasítva az árfolyam, ez a napi síkon. rejection at the upper band, because we knew each and every time in a downtrend, this Williams alligator indicator is actually going to be acting as a resistance. But this time, Tehát mindig ez a felső vonal, ez ellenállás lesz, amikor az árfolyam lefelé esik, és nagyon jól láthatjuk, hogy itt pattant róla, az árfolyam leestünk itt júniusban, aztán most ugye megint itt 32.000, vagy még annyi se volt itt, hát kb. 31.500, itt megint pattant az árfolyam, és megint leestünk róla. a very, very interesting scenario is unfolding parallelly. What I mean by that, if we look at this rising wedge is considered as a bearish scenario, but inside this rising wedge, you can see
there might be some coiling up from this Williams alligator indicator. Williams alligator indicator. Itt egy rising, itt egy emelkedő éket mutatott, ami egy medvés minta. Ebből általában nagyon jó eséllyel lefelé törik ki az árfolyam. The coil up indicates some huge move could be appearing very, very soon. If we go back and look at this. Most azt mutogatja, mikor ezek az indikátor vonalak nagyon-nagyon közel vannak egymáshoz és gubancolódnak, utána nagyon nagy mozgás várható, vagy fel, vagy le. De nagyon nagy árfolyamváltozás várható. Coiling up from moving averages before showing this massive breakout, you can see, right? The coiling up doesn't mean the price has to show an impulsive movement. It could also be corrective movement. Please keep this in mind. But we are seeing this coiling up type of scenario here. So that's why this Williams alligator indicator is indicating that we could be seeing some huge volatility coming in the market. And igen, tehát, hogy most a piacon egy nagyon nagy volatilis mozgás várható. Vagy fel, vagy le. Az teljesen mindegy merre, de most az indikátorok azt mutatják, hogy nagy mozgás lesz. beside this Williams alligator indicator, which is showing us that maybe in the upcoming days we might see some huge move appearing, but also the Bollinger Band and CPI indicator, because we have seen, guys, when ez most megint egy új indikátor, ez a Bollinger csatorna, ami hónapra leosztva megmutatja a különböző célárakat, hogy mennyit tud teljesíteni a bitcoin. Na most ebből az esetben itt kezdtük meg a júniust, ez a hónap, és akkor ugye itt látszik az árfolyam, hogy megpróbáltuk ezt a júniusi, itt a különböző szinteket átszúrni, de nem sikerült, mert el lett utasítva. És ilyenkor, ha itt lepattanunk, akkor valószínű itt lemegyünk a célárig 24 000-ig, de ha sikerül átszakítani, akkor valószínű, hogy felmegyünk 39.408-ig, ami a havi indikátornak a teteje. Tehát ez a kettő, ami itt látszik. ever the CPI line, the monthly CPI line is narrow like this, it has always been a very, very volatile month. And at the same time, if you look at this Bollinger Band, this squeeze, what we are witnessing is also a sign of upcoming volatility. So please, guys, amikor ez a csatorna ugyanúgy, mint a másik, így beszűkül egy nagyon kicsi sávba, akkor utána egy nagyon nagy kiugrás várható valamelyik irányba. be careful, because I don't want you to get trapped into some crazy move, because for an actual impulsive movement, corrective movement, wait until price closes above certain level of resistance or support, because we have been. Tehát most azt javasolja mindenkinek, hogy ne csináljon semmit, tehát ne tőkeáttételezzen, várja meg, hogy el lesz-e utasítva az árfolyam, vagy pedig átszakítjuk az ellenállást, és megtapad a támaszon az árfolyam, és utána nyissál pozíciót, vagy kereskedjél. Ezt tanácsolja mindenkinek. Very clear. If the price of Bitcoin managed to find support above this monthly CPI, the top CPI line, which is around 32,700, then you can see here we will be above this 0.5 Fibonacci line, and then this volatility squeeze could be in favor of bulls, where we could be getting gravitated around this monthly R1 line. I'm not saying it's impossible, right? It is possible, but nem azt mondja, hogy nem lehetetlen, hogy felmegyünk 39-ig, lehetséges, csak annak több dolognak kell teljesülnie, hogy ez megtörténjen. we have to overcome certain obstacles first. But if the price of Bitcoin is going to show further movement here in this manner, I mean inside this 30,000 to 32,000 range, then we have to be careful, because breaking the lower band will trigger another sell-off, where we could be getting gravitated towards this 24,700 in this month, the June month. So please. Tehát ugyanez ez a két variáció van, hogy ha ez sikerül átszakítani 39, ha nem, akkor 24. Keep this in mind. So guys, these are some of the quick updates that I wanted to share with you in today's video. Körülbelül ennyi volt, amennyit Anup összefoglalt nekünk. Szerintem szuper kis elemzés, én minden nap követem, úgyhogy két lehetőség van. Vagy 20, vagy 40. Mindenki döntse el, hogy merre fogunk menni. Szerintem inkább lefele olyan 70-80%-os valószínűséggel, de lehet, hogy közben lesz egy kis emelkedés. Ez mindig úgy szokott lenni, hogy utólag a piac mindenkit megviccel. Emlékszem, mikor mentünk felfelé, azt mondták, hogy 63 000 a jó beszálló, meg megyünk fel 100-ig, meg 300 között lesz valahol a ciklus, tehát aztán látjuk, mi lett a vége. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, találkozunk legközelebb, sziasztok!